Kedves vendégek, akkor elkezdenénk a rendezvényünket, és egy kis műsorváltozás van, úgyhogy igazodnunk kell a Karolina iskola érkezéséhez. Szeretettel köszöntök mindenkit, nagy szeretettel köszöntöm a Geresd-Laki vendégcsapatot, akik egész messze Baranyából már igyekeztek és időbe ide is érkeztek hozzánk. Ki is pihenték az út fáradalmait, és biztos megint nagyon jól fogják érezni magukat. Köszöntöm a zebegényi csapatot, aki még nem állt föl, de majd reméljük, hogy ők is elfoglalják a helyüket. És rövidesen meg fog érkezni a Karolina általános iskola csapata is. Addig azonban fogadjátok szeretettel a zebegényi napraforgó énekkar rövid műsorát. Ezer virág a rétölés, az erdő minden kis madár, velünk gazdag, nekünk ahol miénk a létedő határ. Testvérünk minden kis virág, s a napraforgó jó anyánk, az ő szelíd szeméből is a napsugár nevet le ránk. Fedd arra hát, vidám fiúk, fedd arra hát, minden leány, miénke daljuk, ebben nincs ma itt hiány. Fedd arra hát, zengi vigdalát, a vezvidám virágcsokor köszönti így e szép hazát. Fedd arra hát, zengi vigdalát, a vezvidám virágcsokor köszönti így e szép hazát. Szép május jöjj, hogy érezd a várnak ágai, oly régen várlak téged, hogy minden nyíljon így. A dúsan hajt a rózsa, és oldja illatát, míg vágy a szívem róla, hogy nyárban étel lát. A térben lám sok jó van, és mennyi szépet át, ha járunk térdig hóban, és hívunk hócsakát, s ha jő az alkonyóra, belépünk árnya vár, majd szánkó hív nagy útra, és félünk igaz jár. De mégis más van nyáron, az égbolt fényesen, szólít madár az ágon, ez néked százszor szent. Most búsan kérve néz rám, a délce kint a ló, de künn a kertek útján, csak sárban vízmet hó. Nagy öröm volt tavaly is,
hallani a napraforgó kórust, és azt hiszem, hogy idén még szebb előadást tartottunk tőletek. Köszönjük szépen. És megkérem akkor a virágainkat, hogy fáradjanak föl a színpadra mindannyian, akik még itt vannak. És szeretném felkérni Gereslak polgármesterét, dr. Habjanec Tibor polgármestert, hogy szintén fáradjon ide fel hozzánk a színpadhoz. Köszönöm szépen. Most működik? Most működik. Mosolyogjak? Ott van mindegy. Engedjetek én is be. Köszöntöm a I see the magazine, working out Photoshop. We know that ain't real. Come on now, make it stop. If you got beauty, just raise them up. No, kedves versenyzők, akkor még egyszer nagyon sok szeretettel köszöntöm a versenyző iskolákat, az Ebegényi Általános Iskolát, mint házigazdát, köszöntöm Gereslak csapatát, és köszöntöm a Karolina iskola csapatát. Egy jó nagy tapsot kérek a 3 iskolának. Köszönöm szépen a kísérő és felkészítő tanároknak, hogy a mai szabad idejüket rászánták arra, hogy az iskolák itt megjelenhessenek. Tavaly egy nagyon jó hangulatú napot töltöttünk itt, és remélem, hogy idén is nagyon jól fogja érezni magát mindenki. Külön köszöntöm Gereslak polgármesterét, dr. Habjanec Tibor polgármester urat, és köszöntöm a velünk lévő virágokat is, valamint Paulisinyecné Villem Verát, akinek köszönhetjük, hogy ez az emlék még él a faluban. Igen, a madarakat is kaptam a kiegészítést, úgyhogy nem csak a virágokat, hanem a madarakat is. Nagyon örülök neki, hogy idén is itt vagytok, mert abba bízunk, hogy a napraforgó hagyomány megőrződik, és tudjuk ültetni ezt az új generációra, és hogy felnővekszik majd az a kis csapat, aki tovább fogja vinni ezt a szép történetet. Át is adnám a szót akkor Verának, hogy röviden mesélje el nektek, hiszen rengeteg új gyerek van, hogy milyen alkalomból is jöttünk ma össze. Szeretettel köszöntök minden kedves vendégünket, főleg titeket, gyerekek. Most hallani? Úgyhogy néhány mondatot szeretnék szólni, hogy tulajdonképpen ki is volt napraforgó, aki miatt ma itt egybe gyűltünk. Gróf Károly Lászlóné született gróf Aponyi Franciska a 30-as évek környékén erre kirándult, és annyira megtetszett neki a falu, hogy elhatározta, hogy itt letelepszik. A fóti gyönyörű kastélyukból ide költözött Zebegénybe, a Duna partjára, a kisházikókba. Azt gondolta, mivel a gyerekei már felnőttek, hogy még van elég energiája, hogy ő tevékenykedjen, és az ebegényi gyerekeknek az életét szerette volna szebbé tenni egy nagyon-nagyon különleges módon. Egy kis virágköztársaságot alakított, az úgynevezett virágegyletet, és a lányoknak virágnevet adott, a fiúknak fanevet, az óvodások voltak a kismadarak. A gyerekek ismerték egymás nevét, ismerték a növény jellemzőit, tudták a latin nevét, és ezen a virágnyelven szólították egymást. A virágegyletnek a vezetője, a feje a grófnő volt, ő meg a gyönyörű napraforgó nevet választotta magának. Úgyhogy csak így köszöntek a gyerekek, ha találkoztak vele az utcán, hogy köszöntöm a napraforgót, Nárciszfehér. Ő meg válaszolt, hogy köszöntlek, kis Nárciszfehér. Volt buzavirág, pipacs,
a fáknál banánfa, datolyafa, mindenféle rózsa, bazsarózsa, és a nagyobb gyerekek foglalkoztak a kicsikkel, tehát ők segítettek a kicsiknek a foglalkozásoknál, mert ahogy hazajöttek az iskolából, a zebegényi gyerekek rohantak le a Virágegylet játszóterére, és ott töltötték a délutánt. Az lehetett a tag, aki 3 hónapos próbaidőt letöltött, és a Virágegylet szabályait betartotta. A szabályok ezek voltak. Segítünk másokon, szeretjük az állatokat, szeretjük a virágokat, minden nap valami jót teszünk, és az utolsó, hogy adott szavunkat mindig megtartjuk. A gyerekek nagy örömmel vettek részt ezeken a szabadidős foglalkozásokon, a lányok varni tanultak, kötni, horgolni, énekelni, táncolni, színdarabokat adtak elő. Nagyon sok sportot űztek, a napraforgó nagy hangsúlyt helyezett arra, hogy a épp testben épp lélek elve alapján ugye a gyerekek fizikai állóképessége is fejlődjön. Itt laktak a gyerekek a Duna mellett, és mégis érdekes volt, hogy sokan nem tudtak úszni. Ekkor nagyon nagy úszóversenyeket rendezett nyáron, és gyönyörű díjakat nyertek a gyerekek, és tényleg lehet mondani, hogy a falu összes gyereke itt volt és részt vett ezeken a versenyeken. 1936-ban a berlini olimpia évében egy nagyot gondolt a grófnő, és úgy döntött, hogy itt Zebegényben szervez egy gyerekolimpiát a gyerekeknek. Az volt a célja, hogy a kisgyerekek is részt vehessenek ezen az olimpián, és ezért nem csak sportszámok voltak, hanem főleg ügyességi versenyek a kicsiknek, mert a legnagyobb cél az volt, hogy amíg készültek erre a versenyre, az alatt közösségé kovácsolódjanak össze a gyerekek, és jól érezzék magukat. Most tulajdonképpen egy ilyen hagyományt elevenített fel az önkormányzat és a Zöld Panoráma Egyesület. Tavaly volt az első ilyen virágolimpia, napraforgó emlékverseny, most meg a második. Nagyon jó versenyzést kívánok, és sok gazdag élménnyel gazdagodva térjetek vissza, gyerekek. Köszönjük szépen! És ahogy tavaly is, engedjétek meg, hogy akkor először köszöntsük a köztünk lévőket. Megkérem Zöld Panoráma Egyesület vezetőjét, Varagya Pétert és polgármester urat, hogy akkor segítsenek nekem megköszönteni a velünk lévő virágokat. Zoltai Jenő urat, aki eperfa szívlevelű névre hallgatott, bár most mesélte éppen el, hogy éveken keresztül úgy tudta, hogy ő égerfa szívlevelű. Oda-vissza. Mundi Jánosnét köszöntjük, aki Zöldike nevet kapta. Zöldike az egy kismadár volt, ha jól emlékszem. Tehát madárka volt. Garamszegi Ferencet köszöntjük, akinek igen érdekes neve van, úgy hívták őt, hogy Kánya Nána. Faludi Károlyné Évinéni is egy kismadár nevet viselt, Fülemüle Fekete. Bertényi Márton, Marci bácsi, pedig a Káró katona üstökös nevet viselte. Kékesi Jánosné, pedig a Zsája nevet kapta. Ferenci Ferencnét is köszöntjük, ő pedig Tulipán Pompás. Hát igen, nagyon szép nevek voltak ezek. És lehet, hogy jövőre, amikor a következő virágolimpiát megszervezi az Egyesület, akkor lehet, hogy már nem is azt fogjuk kérni, hogy csapatnevekre választatok, hanem a gyerekek is választanak maguknak, hasonlóan azokhoz a kisbabákhoz, akiknek ugye a babaparkba ültettük a virágokat. És akkor még egy virágszálat azért adjunk át, nem azt, még egyet. Lesz egy új virágunk, úgy fogják őt hívni, hogy évelőlen,
ez pedig a polgármester úr lesz. Épp az előbb mondta, ha ő akkor kaphatott volna nevet, akkor ő ezt választotta volna. Foglalj helyet akkor a virágok közte is. Na jó. És akkor megkérem Pétert, most már elveszem tőled a rózsát, hogy köszöntsd Verát, akinek köszönhetjük, hogy ezt az ünnepet tarthatjuk. És nagyon örülünk a kiadott könyveknek, és annak is, hogy itt vagy velünk ezeken a rendezvényeken, és hogy támogatod ezt a kis csapatot a jelenléteddel. És bízunk benne, hogy nem csak az elkövetkezendő 5 évben, hanem az elkövetkezendő 15 évben sikerül majd minden évben megszerveznünk ezt is, és a Babaparkot is, és hogy úgy tudnak fölnőni a zebegényi gyerekek és a hozzánk velünk érkezők, hogy mind ismerik ezt a történetet, és tisztelni fogják. Köszönjük szépen, Vera! No, kedves gyerekek, akkor mielőtt átadnám a lehetőséget arra, hogy elinduljon ez a sportnap, kérek szépen egy nagy tapsot a Zöld Panoráma Egyesületnek, aki felvállalta, hogy megrendezi ezt a rendezvényt nektek máma. És tőletek pedig szeretnék hallani egy csatakiáltást, akik tavaly is szóltak, azok már ismerik ezt. Úgy hangzik, hogy ez a vez, minden csapat versenyez, hurrá! Tehát úgy szólt, hogy ez a vez, minden csapat versenyez, hurrá! 1, 2, 3. 1, 2, há! Ez a vez, minden csapat versenyez, hurrá! Hát ez nem volt nagyon hangos, lehetne kicsit hangosabban, mert a virágok nem hallották. Hurrá! Na még egyszer! 3 és... Ez a vez, minden csapat versenyez, hurrá! Ez már jobb volt, de még egyszer lehet erősebben is. It might seem